Szasztok, skacok! Folytatódik a második résszel a videóm. Na, akkor kezdjünk be újból. Ja, igen. Ja. Hát, ez a videó már hosszabb lesz. A másikat elrontottam véletlen, ne haragudjatok. Majd lehet, hogy lesz egy kis háttérzaj. Bocsássatok meg, érte nem tetek róla. Na, akkor kezdjük is el. Na, itt vagyunk a traktorral. Ahogy láthatjátok, már megvettem a nagy kombányt. Mert azt hittem, hogy forog a videó. Nem mindegy, meg van a nagy kombány. Itt van ez. Ez nem működik most jelenleg. Ja, igen, megtelt, jó. Na, akkor odaállunk gyorsabban. Na. Na, akkor kiszállunk szépen. Na, mondom kiszállunk. Jó, O betű. Na, ezt kirítjük szépen, utána eladjuk. Így, de kevés az FPS-em. Na mindegy, bocsi. Na. Annyit még, hogy mondjak el, hogy látjátok itt ezt a kis vackot? Azt a sárga részt, mindjárt odaállok. Ha ideálltok, többért számítja be a bármilyen traktorokat, vagy kombányotokat, többért számítja be valamivel. Nem sokkal egy ilyen pár ezerrel esetleg. De néha jó jöhet az is. Na mindegy, most az nem lényeg, mert ahogy látjátok, van pénzem, elég. Ezt eladjuk szépen. Ezt is. Na. Akkor ebben vissza megyünk gyorsaságba. Annyit még hagy mondjuk el, hogy ez ebben a játékban a traktorok magyarán mondva hegymászó eszközök. Nektek most az életben egy traktor, hogy menne föl egy ilyenen? Most őszintén? Sehogy. De minden, nem is lényeg, ez egy apróbb hiba, de majd lesz, szerintem az új részben majd lesz orvosolva. Na, de beállunk, jövünk a nagy kombánnyal. Hát ez egy mód, letöltöttem, hogy beírjátok egy Class Lexion 780, hogy itt látjátok, szerintem ki fogja adni. Na, akkor menjünk is szépen a földre. Jó kombány, 25 000 fél benne, úgyhogy nem kell aggódni. Hát ez egy 12 méteres adapter, úgyhogy... Na. Isten. Nem, bocsi, az ilyen fosságokért. Na, akkor már itt vagyunk. Akkor lássunk is neki az aratásnak. Most láthatjátok, hogy van pénzem, tudnak belőle venni gépeket, de nem veszek, azért mert inkább földet fogok venni belőle, jobban megéri. Mivel így többet fogok kitermelni belőle, több pénz folyik be.
Még a gépek csak szinte viszik a pénzt. Ezt 50 000-ért megvettem, jó annyiért. Nem kell sokáig vele szarakodni. Jó, hogy mit csinálsz? Majd most. Látjátok, itt írja, hogy mennyi van benne. Ez nagyon jó, mert bárhol vagyunk, ezt írni fogja. Látjátok. Vele arrébb állok, mert ez elsőbb, mint a fene. Nem. Na jó, menjünk is tovább. Hogyha nem lenne gond, én ezt a nagyföldet meg is venném, mert eléggé jól termel. Jó, na itt le is állunk szépen. Na itt vagyunk. Látjátok, 102 000, van ott 24 000, abból meg tudnám az földet venni, de nem veszem meg, mivel kell permetező gép. Bár mondjuk, hogyha leadom a búzát, meg mindent, akkor... Hát akkor inkább veszek belőle. Akkor lesz egy kis újítás is. Na mindegy. Na most... Odaállok szépen. Már ezek eléggé unalmas dolgok így. De, be fogom ezt állítani, szántani. Hát csönd legyen már. Na, ahogy halljátok, itt van kis tesom, de haragudjatok, érte nem tehetek róla. Máté! Na, állítsuk szántani. Jó, időt kéne nézni. Jó, még van. De... Máté! Na, akkor komolyba be, ürítsünk. Látjátok, mekkora batár állat a kis traktorhoz képest. Látjátok, egy kisebb bogosz, nem mindegy, nem lényeg. Álljunk is tovább ebben a monstrummal. Szánt. Jó. Most. Ezzel hova várjunk? Már nagyon nagy az adapter. Van is ötletem. Ide, no. Becsukjuk. Mondom, becsukjuk. Na, azért. Jó. Na, itt vagyunk, szépen beálltunk. Oké, minden faszántos, ez nyomja. Tehát... Na most egy olyat fogunk csinálni, hogy... Máté! Hát nem vagy békén.
Máté! Na, akkor ide kiürítsük szépen. Idő. 10 perc. Na, én itt is búcsúzok. Sziasztok!